A Buddha. Kinek győzelme legyőzhetetlen, kinek győzelmébe senki sem léphet erről a világból. Hova vezetnéd őt, a felébredettet, a mindentudót, ki nem hagy nyomot? Ő, kit vágykelepcélyes mérge nem vezethet félre, ki meditációban él, ki bölcs, ki nyugalomban pihen a világtól. Még az istenek is irigylik a felébredettet, ki mindig éber, ki meditációban él, ki bölcs, ki nyugalomban pihen a világtól. Nehéz az emberi születés, nehéz a halandók élete, nehéz az igaz törvény hallgatása, nehéz a felébredett születése, hogy elérje a buddhaságot. Tartózkodni a bűntől, jót cselekedni, megtisztítani elménket, ez minden felébredett tanítása. A türelem a legnagyobb vezeklés, mondja a felébredett. Kitartás a legmagasabb nirvána. Nem vonult ki a világból, ki bánt másokat. Nem aszkéta, ki mást sérteget. Nem hibáztatni, nem bántani, a törvény uralma alatt élni. Mértékletesnek lenni az evésben, egyedül aludni és ülni, s a legmagasabb gondolatok közt lakni. Ez a felébredettek tanítása. A vágyak nem elégíthetők ki, még aranyzuhataggal sem. Ő, ki tudja, hogy vágynak rövid a gyümölcse, s fájdalmat hoz. Bölcsember ő. Még mennyei örömök közepette sem talál kielégülést a tanítvány, ki felébredt teljesen. Minden vágy lerombolásától boldog csak ő. Az emberek félelemtől vezettetve számos menedékhez futnak, hegyekbe és erdőkbe, ligetek szent fáihoz. Ám nem biztos menedék az, nem a legjobb az, nem múlik el fájdalma annak, ki e menedékhez szalad. Ő, ki menedéket a Buddhában, a törvényben, az egyházban keres. Ő, kinek tiszta értése van, látja csak a 4 szent igazságot. A szenvedésről, a szenvedés eredetéről, a szenvedés elpusztításáról és a 8-ágú ösvényről, mely elvezet a szenvedés lecsendesítéséhez. Ez a biztos menedék, ez a legjobb menedék. Ide betérve megszabadul az ember minden szenvedéstől. Nehéz Buddhára lelni, nem születik mindenfelé. Bárhol íbölcs születik, boldog nép lakik ott. Boldogság a felébredettek születése, boldogság az igaztan hirdetése, boldogság a béke az egyházon belül, boldogság a békések imádata. Ki leborul azok előtt, kik megérdemlik, legyen az egy felébredett vagy tanítványai, kik legyőzték a gonosz seregeit, s átkeltek a bánat óceánján. Ki leborul azok előtt, kik felszabadulást nyertek, s félelmet nem ismernek, érdeme annak senkihez nem mérhető.